neked milyen volt ez a film? Hát engem ez a film feltöltött. Tehát végre egy olyan film, aminek nem olyan vége volt, hogy meghalt a főszereplő, vagy minden happy, hanem hogy elgondolkoztunk, hogy mit is láttunk, és hogy mire is jó ez a tantrikus szex, hogy igazából ez az élet, csak ezt nem mutassa senki. És mindig azt fogalmazódik meg bennem, hogy annak idején osztályfőnöki órákon ezt kellene tanulni, vagy erről kellene beszélni, nem pedig a nagy semmiről. Olyan érettség kell hozzá, ami meg nincs. A mai média nem azt sugallja, hogy ezt a filmet nézzétek meg, hanem inkább azt a pornót nézzétek. Örülök, hogy eljöttem. Én azt gondolom, hogy ez a fajta tanítás, ez mindenképpen hasznos nem csak a fiataloknak, az idősebbeknek is, de elsősorban a fiataloknak kellene időbe elkezdeni ezt a tanítást, ne fals dolgokat és ne furcsa dolgokat tanuljanak meg fiatalkorukban, hanem rögtön egy olyan tanítást kapjanak, ami végigkísérhetné az életüket. Hát én teljesen igyekeztem ezt ki látni ebből a filmből, ezt a fajta misztikumot, ami a művészetben is benne van. Tehát ez egy olyan istenkeresés, ami nekem teljesen átjött, mint hogy egy film erotikus és művész film is volt, meg azt fogalmazódott meg bennem, hogy a művészet és a szerelem házasságát tárta föl előttem. Ez a történetképekben is, mindenféle egyéb téren. Nekem az nagyon tetszett, hogy végig egy ilyen ábránd miatt csináltak ezt a munkát, és ugye aztán többször így összetörtek ebben, mert nem voltak hitelesek, de hogy a végén meg mégis sikerült megvalósítani, és teljesen ennek élni, sőt egy magasabb szintre emelni. Így az egész életüket tulajdonképp, nem csak a munkát, vagy a párkapcsolatot, hanem így mindent. Pozitív élmény. Szerintem mindenféleképpen beülünk még barátaimmal valahová és elbeszélgetünk erről a filmről. Szerintem, aki nyitott az ilyen fajta irányra, ott életkortól függetlenül mindenkinek ajánlanám, idősebb, fiatalabb kategóriának. Nekem ez egy hatalmas, lenyűgöző élmény volt. Most láttam először a filmet, és nagyon mély benyomást tett rám. Olyan érzésem volt, hogy hozzányúlt egy olyan nagy energiához, amivel mindenkinek van dolga, és valahogy felvitte egy magasabb szintre. Egy teljességet, ami úgy körbeölelte ezt a témát. Tehát egy egész, egy jól megalkotott egész. El erotismo es muy unido con el amor. Az erotika nagyon kapcsolódik a Y por szerelemhez, eso crea una vida sagrada. és ez kettő együtt egy szakrális életet tud teremteni. En comparación con eso, Ezzel ellentétben la sexualidad está unida con el ego, a szexualitás con az la egóhoz personalidad. kötődik, kapcsolódik a személyiséghez, Crea y satisface placeres élvezeteket elégít ki, y crea apego, és ezért ragaszkodást okoz, y por esto sufrimiento. és innen a szenvedés. Seguramente que el ser humano a través de Biztos, hogy discernimiento az emberi lény az ítélőképesség által, puede megkülönböztető elegir képesség által a vivir választhatja azt, una vida feliz hogy egy boldog életet éljen, o no. vagy nem. Porque existen dos caminos, Mert két út. que es un camino del sufrimiento Az egyik a y szenvedés el camino de útja, la és a felicidad. másik a boldogság útja. Y en uno existe Az egyiken odio, gyűlölet, venganza, bosszú, fealdad, rútság, tiranía, miseria, zsarnokság. que es el camino del sufrimiento. Ez a szenvedés útja. El camino de la felicidad A se basa en boldogság amor, útja, viszont se ennek az basa en alapja altruismo, a szeretet, se az basa altruizmus, en todo que significa generosidad, compasión, nagyvonalúság, ofrecimiento. együttérzés, önátadás. Es verdad Adás. que en final de ambos Természetes, caminos hogy mindkét út végén nadie no escapa de Dios. Istentől senki sem menekül meg.
Solo que depende de nosotros qué vida queremos vivir. Mi választjuk azt, hogy milyen típusú életet akarunk élni.